Sziasztok, ez itt a Survival Games Veriusszal, a gömbben 5. része, vagy 6. Tehát azért vannak ezek itt, mert itt elmesek, megtalálok ilyen nagyon nagy szigeteket, azt azért ezt is onnan hoztam. Live-áért el kéne menni. Enchanting table-t akarok csinálni, mert hogy legyen, hogy tudjak enchantolni 30-est. Na, mindegy. Mi menjünk tovább. 2, 3, 4, 6, 7, 8, 9, 10. 10. Kösz. Nem hoztam anyagot. Így a legkönnyebb. Úgy. Látod, én ilyen csaló vagyok. Újraéletés. Öfcs. Ó, van nekünk itt ágyunk. Kísérséget szerintem ki fogok alakítani. Slime. Az kell slime-et hozunk át. Disznókat. Ez kell slime-ból, meg fonál. Egy fonal van. Nem vicceljétek már. Nálam van már 2, akkor jó. Még egy kell, ezt lerakjuk. Ezzel szedjük ki, jó. Már is elfelejtettem, hogy kell csinálni. Vagy így kell, így. Nem, még sem kell, talán még egy. Hát nem így kell, akkor így. Így. Dolgodjunk. Így és így, vagy így. Egy pillanatot kérek. Megnézem neten. Addig gyorsan megnézzük. Elég lassú mostanában neten, de nem baj. Gyorsan megnézzük. Na. Crafting. Mi az crafting? Mi is az? Assza. Van egy slime izénk. Hogy így kell, aztán tudtam, hogy így kell, nem mindegy. Hogy így. Na. 2 lasszó, azt hozzuk. Elmegyünk most állatírt. Egy period. Na, itt vagyok. Most megyünk szerezni disznót. Így, ne. És miért kell nekem úgy disznó? Szívességgel nekem miért kell disznó? Miért?
Nem kell disznó. Szegény csír... Oppá, mindegy, be van rakva a Keep Inventory. Úgyhogy se baj. Vagy nincs, de van. Be van. Megtölt. Ja, ezeket az előző részben. Vannak ilyen nagy izék, ezt erről nem is tudtam, de elkezdünk így építgetni. Először is csinálunk még egy chestet. Még kettős. És csak egyet, mert ezt itt kirakjuk ki be. És így. El is fél. Ez kell. Köl. Nem köl. És nem köl. És köl. Na. Ezt ki akarom rakni, mert nagyon csúf. Inkább nem, mert tudni, hogyha Creeper robbantja, akkor meg szétmegy az egész, ezt nincs kell újra csinálni. Úgyhogy ezt most nem vágjuk ki. De viszont mit csináljak? Bányászok, mert kell live-ba. Azt fogom csinálni, mint valamelyik részbe, ha azt feltöltöttem, hogy nem lett túl hosszú. Azt fogom csinálni, hát most mi lesz ez, hogy most már van a bejárat. Na, itt ment be is. Ja, értem. Így. Itt kell találnunk a live-ásat. A live-át. És akkor viszont fedret vízzel. De várjunk, ja, hát ez nem live-a, úgyhogy mindegy. Innen hozunk vizet. Ugrás. Puk. Na. Nem is akartam kijönni. Na. De hogy nem akartunk kijönni? Most vissza. Ezt megint mondom, de nem akartunk kijönni, de amúgy. Hát tudom miért, mert... Na, szia! Így. Lássunk. Így. Szerünk XP-t. Így. Át. Így. Ennyi lett volna már ez a rész.
Addig is, sziasztok!